Buongiorno, konnichiwa, konnichiwa, konnichiwa. Újra itt vagyok, és újra a régi fakanalammal nem vitték el a gyerekek, itt hagyták nekem. Na, és úgy gondoltam, hogy csinálok ma egy lecsót, illetve már tegnap kitaláltam, hogy csinálok egy lecsót, és ezt meg akarom nektek mutatni, mert én már nagyon sokszor csináltam itt Szardinián lecsót, nem magyar paprikából. Ugye a lecsót általában a jó kis sárga magyar ízes paprikából csináljuk, és akkor az elején azt mondtam magam, hogy hát itt nem lehet, hát nincsen paprika, nincs ez a magyar sárga paprika, nem tudok lecsót csinálni. És akkor elmentem a piacra, illetve nem is a piacon, Eurospinbe vettem, ezt nézzétek mekkora, hatalmas, óriási kaliforniai paprika, de ezt nem úgy látod ki, hogy Kalifornia, hanem pepperone, tehát simán pepperone, paprika, ez nekik a paprika, meg giallo az sárga, és képzétek el, kipróbáltam ebből a paprikából, és tényleg annyira jól sikerült, annyira finom lett, hogy utána repetáztunk, még többször kérték a gyerekek is, hogy csináljak, mert kicsit húsosabb lesz, tehát mivel ilyen nagy, vastagabbra is vágom, ezért egy kicsikét így húsosabb is lesz az egész, és paradicsom meg az adott, ugye látjátok, hogy gyönyörű szép paradicsomaim vannak, már ide be van készítve a sárga is, a piros is, úgyhogy mi kell hozzá? Na mondjátok, valami még kell hozzá, ugye van a hagyma, a paprika, és a hagyma, paprika, paradicsom, fokhagyma. Nem teszek bele, szerintem én nem teszek bele ilyen szaszidzsát, ezt a kolbászt, nem tudom ti, hogy vagytok vele, hogy kolbászt tegyünk-e bele. Jó, de itt nem, na hát minden nagyon-nagyon finom, de valahogy ez a szalámi, a prosciutto, a sonka, az nagyon finom. Ugye van a prosciutto cotto, az a főtt sonka, a prosciutto crudo, az meg a nyers sonka. Én nagyon szeretem a nyers sonkát, tudjátok, az van a melone, a zöld dinnye mellé is tálalva, a prosciutto cotto, így feltekerve, azért csinálom így. És azok nagyon finomak, azokat tényleg mindenki nagyon szereti. Lényege, hogy akkor kolbászt én nem teszek bele, hanem húst egyáltalán nem, sok fokhagymával, és piros paprikát. Kaptam ilyen, vagy nézzétek, kaptam ilyen aranyos kis paprikát, kedves vendégem hozta. Nem azért mutatom, hogy hozzatok ti is, csak hogy szoktam kapni ilyen aranyos, de ez annyira cuki, kis magyaros fejem, hungari paprika. Ja, hogy ez meg édes, ez meg csípős, igen, édes csípős, ide visszarakom. Na, én utána néztem, hogy Olaszországban, illetve Szardinián létezik-e a lecsó, és létezik peperonata, ott a peperonata néven fut a lecsó itt Szardinián, de nem főételként teszik, és szerintetek mit hagynak ki belőle? Na, mit hagynak ki belőle? Előbb mutattam. A piros paprikát. Nincs benne piros paprika, mivel fűszerezik? Na, ki tudja? Tanár néni voltam, reggel volt 2 órám, hogy bocs, hogy a tanár nincs kedves, még reggel volt 2 japán órám, szombat reggel is tanítok. Én tanítok, Nihongo no sensei desu. Hai, watashi wa Nihongo no sensei desu. Majd beszélek egy kicsit magamról, hát ha érdekel kicsit. Nem tudom, hogy érdekel-e titeket, hogy ki vagyok, mi vagyok, de annyit hivatkozom már itt a japán dolgokra, hogy még mielőtt elkezdjük csinálni a peperonátát, azelőtt elmondom nektek. De egyébként elkalandoztam, mert vissza tudok menni, tehát így úgy beszélek, hogy elmegyek, utána visszakanyarítom, ebben jó vagyok, vissza tudom hozni. Na, hol tartottam? Én tudom, hol tartottam. Ott, hogy nem teszünk bele piros paprikát, hanem jelentkezzen, aki tudja. Már hallom is, bazsalikomot tesznek bele. Tehát, hogy egy sima fehér alap, nem piros, ugyanúgy a 3 alapanyag, ugye ez a peperone, pomodoro, cipolla, amit magyarul is elmondtam, ez a 3 alapanyag van, és senza peperone rosso, bazsalikommal ízesítik, nem főételként, hanem mindig valamilyen köretként. Én már kaptam itt a szomszédunk, képzeljétek el, franciák,
itt születtek, 3 éves korában kimentek, és akkor úgy franciák, hogy szardok, de Franciaországban élnek, és akkor ők is nagyon sok, franciák is nagyon sok ilyen zöldséges ételt tesznek, és egyszer hoztak át köretnek nekem egy ilyen lecsószerűséget, de hát nem hozza a magyar lecsót. Igazán tényleg az ízét az adja meg, úgy, hogyha szalonnát rakunk alul, én szalonnát szoktam otthon, meg egy kis kolbászattól jó íze lesz. De várjátok, hogy szalonnát, azt most jutott eszem, hogy rakhatnék. Na, tehát akkor visszatérve hozzám, hogy ugye többször hivatkoztam arra, hogy japánul tanítok, tehát én 2001-ben végeztem a Károly Gáspár Református Egyetem bölcsészkarán japán szakon. Na most én oda 6 évet jártam, és hát jó sokáig, 30 éves koromig jártam egyetemre. Elég későn kezdtem, 24 évesen, és 30-ig egyetemista voltam. Tehát nemrég diplomáztam. De hogy is, mamma mia, hol van az már, Istenem, de rég volt az is. És 24 évesen kezdtem, ugye 18-20 évesek voltak költöm, olyan öregnek éreztem magam. De komolyan sokkal öregebbnek éreztem ott magam, egyetemen 24 évesen, mint most, most hány éves vagyok. Jaj, nekem már elmondani, hány éves vagyok, nem mondom el. Na, ugye, hogy én a Károly Gáspáron végeztem japán szakon, és azért 6 év, mert képzeljétek el, abban az időben volt olyan, hogy 0. évfolyam. Szerintem az már, vagyis hát tudom, mert Károlyisokat meg eltéseket tanítok japánul, Szardiniáról tanítom, ugye egyértelműen nem is kell mondanom, online az órákat, eltéseket és károlisokat, és nincsen 0. évfolyam, sőt azért állnak hozzám, mert 3 év van, ugye ez a bachelor, a bölcsészkar, az 3 év, mehetsz utána még 2 évre masterre, ugye masterem van, mert 5-6 évet jártam, tehát hogy az a lényeg, hogy eltérről és Károly Gáspár Egyetemről hozzám járnak korrepetálásra, készítem fel őket a 3. évi nagy zárónyelvvizsgára, a Japanese Language Proficiency Testre, az GLPT-re készítek fel sokakat, innen Szardiniáról. Hát amikor kijöttünk, akkor a minden mellett, ugye a papírintézés, házvásárlás, felújítás mellett én a romokban is tanítottam, mert ott mindig azt mondom, hogy kiveszek egy hónapszavit, nem tanítok, de olyan még nem volt, hogy ne tanítsak. Mindig az volt, hogy reggel fölkelek, azért belefér 1-2 óra, és akkor így igazán nem hagyok ki itt semmit. Tehát szóval ennyit rólam, hát még annyi ilyen adalékanyagnak, hogy nem tudom, hogy látszik-e a hajamon, most direkt így csináltam, mert hogy én a balettintézetben is jártam, a japán előtt, oda 10-től 18 éves koromig, és hát nekem nagyon gyönyörű, szép emlékeim vannak a balettintézetről, és én nem lettem hivatásos professional ballet dancer, csak 10-től 18-ig jártam oda a balettra a 6. évfolyamig, de utána egészen 45 éves koromig folyamatosan jártam balettra, mert azt egyszer elkezded, 3 éves koromban kezdtem Kertész utca Lucinéni, egyszer elkezded, akkor azt nem lehet abba hagyni, azért az nagyon nagyszerű. Én csodálkozom azokon, akik oda jártak, és utána így nem jártak el balettórákra, nekem az így elképzelhetetlen volt. Hát 45 éves koromban képzeljétek, azt vettem észre, hogy a pliém nem megy le. Tudjátok, mi a plié? Majd megmutatom. Ez a plié, hogy így combból lementek. De ez még megy ugye másodikba, hanem mikor mondjuk így 5-be, és akkor így le kell menni teljesen, és visszajössz. És akkor ez ugye így mindig ment. Szerintem elsőbbe se tudok már lemenni. És 45 évesen beálltam a baletterembe, bármikor kihagytál bármennyi időt, az beálltál, és tudtad csinálni, vissza tudtál jönni. Ami combizmot igényel, hogy a combizom, azt tudtátok, hogy az öregségnek az első jele a combizomnak az elve, az izmok elvesztése és a lábizmok. A lábizmok mennek el előbb. De utána nagyon erős combom volt, és azt láttam, hogy kezd vékonyodni a lábam. Olyan fura, mert mindig nagyon erős combom volt. Jó forgóugró voltam, nem lirikus alkat, tehát
hátra nem ment a lábam, azt nagyon szenvedtem. Úgy szerettem volna megy hátra a lábam, és tudtam, hogy soha nem leszek nagy táncos. Nekem hátra nem megy a lábam, én nem leszek soha balettáncos. Na és akkor agyilag azt gondoltam, hogy szerintem az tök érdekes gondolat lehet talán, hogy míg fizikailag van korlátod, ugye ott van a korlát, hogy rövid a derekam, és azt mondták, hogy rövid a nyakam. De szerintem annyira egyébként nem volt rövid, csak ezt merén verték, hogy rövid, de hogy ott vannak fizikai akadályok. Nem voltam olyan laza, mint pár évfolyamtársam, akik nagyon lazák voltak. Jó, ellenben jól mondom, forogtam, de az nem elég egy nőnek. És akkor képzeljétek el, vagyis hát ne képzeljétek el, csak hogy mondom tovább, hogy az volt, hogy én arra gondoltam, hogy ezt a küzdelmet, amit a Balettintézetben folytattam, ott megtanultál ugye fegyelmezetten dolgozni, éjjel-nappal, balettóra. Ott arra gondoltam, hogy viszont agyban, tehát hogyha választok egy olyan tevékenységet, ami agyunkot, nincsen korlát. Az csak a saját szorgalmamon múlik. A balett az nem csak a saját szorgalmat, vannak testi adottságok. Tehát egy japán nyelv, ott nincsen testi adottság, ott csak azon múlik, hogy én hány órát tanulok. És akkor hát kitaláltam, jó, Japánban voltam, ott éltem egy pár hónapot, és it was an evidence, tehát teljesen evidencia volt, hogy ez a gyönyörű, alázatos, szerény kultúra, egyben ugye a modernitás és a hagyomány együttes létezése egy olyan minőséget hoz létre, amelyet sehol máshol a világban nem tapasztaltam. Jó, hát még 20 éves voltam, ekkor nagyon nem is voltam máshol, de lenyűgözött a japán kultúra, és ott én elkezdtem japánul tanulni, vettem könyveket, hazahoztam, itt még nem árultak könyveket, és Vigyázz, anyuka! Igen! Just how to would you do it all again, even if it had the same exact impact? Sniffing on can, screaming, tripping out words I eat it. Pretty good at conceding, dishing out how I'm treated, switching up on your meaning. That don't make sense, but I just say okay. Trying to make it go away, breaking down on top of my face. Walk to the bottom I made, baby, can't you see? I like to crash back how you used to talk to me. Flashbang how I used to come back. Komoly intézményeknek a vezetői lettek, komoly eredményeket értek el, és intézmények kéré vannak, aki sápolják a magyar-japán kapcsolatot, ők mind az én tanítványom voltak. Van egy könyv, ami Tókiói, egy lila könyv, na mind azt elmondom, azt is egy tanítványom írta, és ő is elég komoly pozícióban van. Tehát nagyon sok tanítványom volt, ugye 30 éve tanítok, akkor akik voltak 15 évesek, most már 25, 35. Egyébként váltok, nem 30 éve, 25 éve tanítom a japánt. Japán nélkül nem tudnék meglenni, kandzsizgatás nélkül nem tudnék meglenni, én nagyon nagy örömömet lenne a japán nyelvben, a kandzsikban, kandzsik írásában, úgy hívják a kandzsírást, hogy sodó, ez a kalligráfia, ugye szép írás. A tanító oldalon mindig rakom ki a diákjaimnak a gyönyörű kandzsit. Én nagyon bénán írom, nem rajzolok szépen, nem is tudok, ebből kifele a kandzsikat se írom szépen, de fejlődöm. Azt mondom, hogy 25 év után elkezdtem fejlődni, tehát fejlődő tendenciát mutatok. Szóljatok rám, hogy kezdjek el főzni. Hát annyit tudok dumálni, főleg tudjátok úgy van, hogyha olyan munkád van, hogy beszélsz, tehát hogy tanítasz, beszélni kell, akkor rákattansz, azon rajta maradsz a vonalon, és akkor folyamatosan beszélek. De ezt a japánt el akartam volna, mert ezért ez olyan szép dolog, meg a balettot is el akartam, és én arról is sokat gondolkodtam, hogy a balett meg a japán összekapcsolódása, tehát hogy nagyon sok hasonlóságot találok egy balettban, meg egy japán nyelven, a japán kultúrában, mind a kifinomultság, a szépség,
nagyon kifinomult japán kultúra, Senren Sarita, angol sophisticated. It is a very sophisticated culture. Yes, the Japanese culture. És nagy meglepetésemre itt Szardinián, Olaszországban is nagyon-nagyon népszerű a japán kultúra, és sokkal több könyvet is árulnak japán kultúráról, és rengetegen tanulnak japánul. Rengetegen meglett férfiak, 30-40-50 éves férfiak is látom, hogy lájkolják az anyagokat, és most már olaszul is írok ki anyagokat. Na, jó? Sziasztok! Játsszuk meg! Milyen klasszikus, hogy gyurikani! Ja, az nem I remember too, and all the times I bent the truth, and all the times I flew you out, and all the times you flew me out, and all the times it felt so good to make up just to go to bed and wake up promises and run and make up smudging, so we do it all again. Sharing spaces, running away and chasing, playing hide and seeking places. You go where we know that I would always find you. I go through that park in my heart racing, look up, swear I see your face, and then you call me without fail, I'm right behind you. Úristen, de bátra! Come off like a peacock. Azt a mindenit. But girl, I gotta show you something. Afterwards I'll wipe my feet off, but stand there, watch me while I walk out. Add it up while I walk the circumference. Take your time to do the math, that all adds up to something. An impact, a crash site. Can't you see now that I left a crater?